Igazából nem éreztem magam jól. Azt mondták, hogy a transzplantációban majd minden jó lesz, meg hogy tényleg kapok egy tök jó lehetőséget, és akkor majd boldog leszek, meg én azt gondolom, hogy fit, meg egészséges, meg ilyenek, de azt kellett észrevennem, hogy ez mégsem pont így van. És úgy van, hogy hetente kell jönni kontrollra az elején, az első 3 hónapban körülbelül, és nagyon sok transzplantát volt ugye körülöttem, és azt lehettem rajtuk észre, hogy ugyanúgy, ahogy én sem, ők sem boldogok, nem kiegyensúlyozottak, nem egészségesek, nem fittek, csak panaszkodnak, hogy ez fáj nekik, az fáj nekik, nem is olyan jó az a transzplantáció, jobb volt esetleg a gépen, tényleg vannak önök, akik azt gondolják, hogy jobb volt gépen élni. És rájöttem, hogy akkor lehet, hogy ezt tényleg nem magát adják, viszont hogyha teszek érte, akkor lehet, hogy kialakul belőle valami. És akkor egy ilyen jó fél év után, akkor így elkezdtem tudatosan kajálni, elkezdtem mozogni, amennyire már így engedték, meg amennyire lehetett. Illetve tényleg elkezdtem, onnan kezdtem, hogy eljártam sétálni, ott indultam utána, elmentem már biciklizni, és akkor így emlékszem, amikor kimentem lefutni az első kört a 400-as pályán, nagyon nagy hősnek gondoltam magamat, hogy úristen, olyan nagynak tűnt az a pálya így messzül, vagy így, hogy körbe nézi az ember. Persze azóta volt már edzés, hogy 50 kört kellett futni, úgyhogy nyilván ez nagyon érdekes, hogy változnak ezek a mennyiségek, vagy az egész minden. És hát egy bő 3 hónap alatt, a 83 kilóról 58-ra fogytam le. Úgyhogy kicsit féltettek, és nagyon inspirált az, hogy megy lefelé a súlyom, és akkor tényleg haladok előre, megéreztem, hogy tudod, inspirált, boldog voltam, mindig volt cél, kicsi célok, és akkor mindig teljesítetted. Aztán ugye 2005. május 4-én volt a transzplantáció, és lényegben 2006 őszén indultam az első futóversenyem. Hát akkor is úgy volt, hogy 10 km volt a verseny, és akkor volt hatalmas cél, meg hiszi, és akkor lefutottam az első 10 km-ét. Aztán úgy alakult, hogy rájöttek, hogy egy egész ügyes vagyok ebben a futásban, még így a kerékpározásban, és elkezdtem komolyabban csinálni. Aztán 2008-ban kijutottam az első self-transplantát Európa bajnokságra, és onnan már Európa bajnokként jöttem haza. Az igen. És lényegében ez a sportolásomnak a nagyon rövid kialakulásának a története. Nem volt igazán jó példaképen. Most nyilván vannak olyan sportolók, akik szimpatikusak, vagy tudok velük valamilyen szinten azonosulni, vagy akár valamilyen szinten motiválnak azt, hogy mondjuk tényleg egy nagyon, például tökre szeretem a Risto Vivát abból a szempontból, hogy ő nagyon sokáig nem jött neki ki az a rengeteg munka, amit belefektetett a sportolásába, és aztán megváltott távot, és kijött. És tényleg az, én azt gondolom, hogy mindenben a kitartás az nagyon fontos. Az, hogy tényleg nem lehet egy napról másikra elérni bármit. Van néha az embernek szerencséje, van akár valamilyen vizsgával, vagy nem tudom, de tényleg az, hogy az eredményt azt a nagyon kitartó hosszú munka hozza meg. Most nekem ez egy kicsit másabb, mint a többi self-transplantátnak, mert nagyon sok előtte is sportoltak, és aki előtte sportolt, az nem tudja ugyanazt a szintet hozni. Mert ugye gyógyszereket szedünk, azért valamilyen szinten nem véletlenül van az, hogy külön versenyeink vannak, ahol ugyanolyanokkal mérjük magunkat össze. És nekik, néhány valakinek szerintem ez kicsit nehéz lehet. Mivel én előtte nem sportoltam, ezért én évről évre egy erősebb és gyorsabb vagyok. És mindig inspirál az, hogy ugye következő évben akkor kicsit még többet, kicsit még gyorsabban, kicsit még jobban finomítani az edzésmunkán, még a legtökéletesebb munkát csinálni. Például nagyon edzésmunkában is nagyon sokfajtát próbáltam, nagyon csináltam mennyiségi munkát, nagyon-nagyon-nagyon nagy mennyiségű munkát is csináltam. És tavaly például meg teljesen átváltottam a minőségére, és inkább kevesebbet, és jól is bejött. Talán ami nem is azt mondom, hogy kudarc volt, csak nem kaptam meg a lehetőséget. Volt egy év, amikor nem kaptunk elég pénzt, és a szövetségünknek az elnöke megtiltotta azt, hogy akár szponzori pénzen is kimenjünk az Európa-bajnokságra. És amikor ugye készültél október óta, nyár közepén levő Európa-bajnokságra,
És egy hónap előtt azt mondják, hogy nem mehetsz ki. Még hogyha a médiához fordulsz, akkor sem, mert egyébként oda is fordultunk. Volt róla elég sok cikk is, meg minden. Tudni kell, mert a motivációm az elején, arra egy picit beszéltünk, hogy feljött esetleg szóba, de tehát a motivációm az elején az úgy nézett ki, hogy nyilván maga miatt az egész. Az, hogy megmutassam a körülöttem levőknek, hogy én is vagyok ugyanilyen értékes, mint a többi egészséges fiatal, vagy a tesóim, vagy akárki. Sikerült. Igen, ez sikerült. Aztán pedig, ahogy teltek az évek, így rájöttem arra, hogy nem hoz tartós boldogságot az, hogy most megnyerek egy világbajnokságot, vagy ilyesmi. Rájöttem arra, hogy egyrészt inkább az oda vezető út, amit nagyon-nagyon kell élvezni, és tényleg minden percét, vagy minden óráját, vagy edzést, minden edzést úgy szoktam megcsinálni, hogy nagyon fontos. Nincs olyan edzés, hogy jó, letötyögöm, aztán csak tudjuk le. Hanem egyszerűen így elkezdtem élvezni az edzéseket is. Mert ugye, amikor az első világbajnokságon voltam kint, sikerült is nyerni több számba, akkor ugye azt gondoltam, hogy na majd utána leszek boldog. És egyébként az is voltam. Egy bő két hónapig tartott az érzés, hogy azért valamit úgy csak csináltam. De utána rájöttem, hogy aha, valami másot kell keresni, ami tartósabban tesz boldoggá. Hát volt akkor az Orrendi Misi bácsi volt az edző, akkor, és ő azért elég nagy sportdiplomata, meg sportszakember, nagyon-nagyon neves edző. És mondta egyébként ő is, hogy amikor így az edzőm lett, hogy igazából már nem akart edzősködni, csak annyira izgalmasnak tartott engem, hogy elvállalta azt, hogy lesz az edző. Aztán igazából ő szerintem akkor sokat támogatott azzal, hogy megadta azt, amire kellett, vagy akkor tényleg csináltunk versenyt, hogy tudjak versenyezni. És szerintem ez talán felfogás kérdése. Nyilván egy bizonyos szempontból hátrányban vagyunk az egészséges sportolókkal szemben, viszont van egy másik oldal, ami miatt meg előnyben vagyunk. Mert én azt gondolom, hogy sokkal hasznosabb az, illetve én örülök annak, hogy nem egy normál egészséges sportoló vagyok, mert akkor csak egy sportoló lennék. Így, hogy egy szervtranszplantált sportoló vagyok, aki nagyon komoly, nagyon nehéz dolgokat élt meg, és nagyon nehéz szintekre jutott el egy világutazó élsportolóig, aki már járt Ausztráliába, Dél-Afrikába, számtalan európai országba versenyezni, Kanári-szigetekre jár edzőtáborozni, tehát hogy így... Megyek veled, köszönöm. Tehát hogy így van előnye is, meg hátrány is. Nyilván nagyon nehéz az anyagi háttéret megteremteni, mert míg normál egészséges sport az már nagyon régóta van, mióta ember az ember körülbelül, addig szervtranszplantált sport az nincsen csak 25 éve. A mulatóságra. Arra tanított meg, hogy minden olyan helyzet, amit éppen megélünk, vagy ami van, az mind feltételekből áll össze. És ezek a feltételek azért nem tartanak örökké. És éppen ezért én azt érzem, hogy nagyon jól ki tudom használni az életet. És nagyon-nagyon jelentős részét élem meg másokkal ellentétben.